Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem, és mivel hogy régen volt bakter vlog, és most feljött egy téma, ezért most egy bakter vlogot hozok nektek. Egy örök téma, egy örök vita, hogy melyik a jobb vonat, a régi, lehúzható ablakos, hagyományos szerelvény, vagy a modern, korszerű légkondis vonat. És hát erről fogok én egy kicsit értekezni, aztán remélem, hogy ti is fogtok itt a komment szekcióban, megírjátok a véleményeteket, legalábbis én erre buzdítalak titeket. Közben nem hazudom azt, hogy kávévlog, mert látszik a kamerában, hogy tulajdonképpen csapvíz van most a Rikáris bögrében, mert hogy a kávémat már megittam, és két kávéra egy reggel nincs szükségem. Szóval most utazni fogunk, mármint virtuálisan, mármint innen a szobából. Hát ebben a csak nem 40 fokos kánikulában jobb, ha az ember akkor kell útra, hogyha dolga van, vagy ha éppen nyaralni készül, és éppen a Balatonra, vagy a tengerpartra, vagy valahova a hegyek közé tart, vagy éppen a nagymamához az ember. Hát most azt is írjátok meg, hogy ti hova mentek nyaralni, mentek-e nyaralni, hányszor mentek nyaralni, a nagymamához mentek-e, a Balatonra mentek-e, a tengerpartra, vagy éppen egy kellemes hegyi falucskába, az erdőbe, vagy akár az Alföldre, mert én most elárulom egyébként, hogy én az Alföldre fogok menni nyaralni jövő hónapban. Na de térjünk vissza a témánkra. Honnan jött a téma? Onnan jött a téma, hogy lehet, hogy sokan ismeritek, lehet, hogy sokan nem, Vince, a Befekszem az ágy alá csatorna, hát ilyen egyszemélyes csatorna, mint mondjuk az enyém. Ő hozta föl ezt a témát, egy vonatról vlogolt, egy első osztályú, hát szerintem ilyen nemzetközi vonat lehetett, vagy az volt a címben, hogy éjszakai vonat, és ő is ezen értekezett, hogy ő azon a véleményen volt, hogy igazából jobb a régi vonat, persze aztán ott is elhangzott, hogy ha az utazás élményéért megy az ember, akkor jobb a régi vonat, mert hogy le lehet húzni az ablakot, kikönyökölni, nézni a tájat, stb. Bár ezt mondjuk egy éjszakai vonatról egy kicsit furcsa, mert ugye éjszaka, ha lehúzható az ablak, akkor se nagyon lehet nézni a tájat, legfeljebb állomásoknál, vagy amikor városok mellett halad el a vonat és ki van világítva, vagy esetleg teliholdkor, ugye ki lehet tekinteni a vonatablakon. No, hát Hát akkor kezdjük is a témát, az én tapasztalataimat is elmondom nektek, úgyhogy most a bakter vlog az nem vasutas, hanem utas történetekkel fog szólni. Hát a gyerekkoromig nyúlnak vissza az utazásaim, és hát nagyon szerettem utazni, és tulajdonképpen most is szeretek utazni, bár ezt tényleg el kell különíteni, hogy más az, amikor az ember A-ból B-be megy és oda kell érni, mások az ember igényei, és tényleg mások az ember igényei, amikor magáért, az út kedvéért, és a táj kedvéért, és az élmény kedvéért utazik az ember. Például utóbbi esetben akár nagyon kellemes lehet egy nyári melegben a bézén zögykölődni valamilyen mellékvonalon, és mondjuk nézni a végtelen alföldi tájat, már ahol még maradtak ugye az országban mellékvonalak, mert hogy nagyon sok megszűnt, vagy szünetel, vagy nincs rajta forgalom. Hát a BZ egyébként erre pont nem jó példa a tekintetben, hogy a BZ-nek nem lehúzható az ablaka, hanem ugye ez a keskeny ablak, ez a húzatmentes szellőzés, úgy mondták ezt annó a 70-es években, buszoknál is volt ilyen, nem vált be, legalábbis ott. A BZ-nél is mérsékelten válik be, hát tulajdonképpen van egy kis szellőzés, ugye amikor nem volt még légkondi, akkor ez sokat tudott segíteni, ugye eredetileg voltak függönyök a vonat ablakokon, a BZ-nél ilyen rendes, ilyen, ami így lóg, ugye nem tudom, hogy ki emlékszik rá, és akkor el lehetett húzni. A, a nagy vonatokon pedig ugye ez a lehúzható, ez a redőnyszerűen lehúzható, ez a nagy egybe függöny volt, ugye mávos feliratokkal, máv logóval és ilyenekkel.
Hát ez gyerekkorunk világa, aztán ugye a rendszerváltás után a amikor egy kicsit hanyatlani kezdett sok minden az országban, többek között a vasúti közlekedés is, akkor ugye a függönyök eltűnedeztek a vonatokról, először csak lelopkodták őket, utána már sok szerelvény úgy jött ki műhelyből, hogy már nem is szerelték vissza rá a függönyöket, mert hogy úgyis csak megrongálják, szétvagdossák, lelopkodják, és csak egyes komolyabb járműveken, intercityken, ilyeneken, nemzetközi kocsikon maradt meg ugye a függöny. De még a 2000-es évekből van egy élményem, egyébként a 40 fokban bézézni az a halál, ugye? És hát akkor még a vasútnál dolgoztam, és szabad napon elmentem utazgatni, valamelyik mellékvonalat utaztam be, én már nem tudom, hogy ez hol volt az országban, és hát eléggé féltem az úttól, mert hogy ilyen dél 1 óra körül, tehát a legnagyobb melegben induló BZ vonattal kellett utaznom, akkoriban még nem voltak légkondisítva a BZ-k, az az utóbbi pár évben kezdődött el, mit tudom én, 4-5-6 évben, nem tudom pontosan. Ugye a 2000-es évek elején, vagy 2000-es években nem volt légkondis BZ, és hát még azt is tudtam, mert ismertem a vonal menetrendjét, nem tudom melyik vonal volt már, de azt is tudtam, hogy az a BZ az ott áll a napon egész délelőtt, mert valami reggeli vonatból fordul a következő fordulóra délben, és mondom, ez kemény menet lesz, de elszánt voltam, mondom, megcsinálom. És az volt az érdekes, képzeljétek el, hogy azon a BZ-n volt függöny, nem volt lelopva, visszatették a műhelyben, és így tovább, és így tovább, tehát az egy szerencsés BZ kocsi volt, vagy motorkocsi, vagy nem tudom, hogy mellékbe ültem-e, szerintem motorkocsi volt, nem is tudom, hogy volt-e rajta mellék, azon a szerelvényen mellékes is a történet szempontjából, és a, a vonatszemélyzet úgy hagyta ott a BZ-t, vagyis hát úgy állt a BZ délelőtt, hogy az összes függöny be volt húzva, és az összes ablak ki volt nyitva, így egy picit át tudott szellőzni délelőtt a vonat, és nem tudott úgy átmelegedni, és egész ahhoz képest, ugye a 35-40 fokhoz képest egész kellemes volt rajta így utazni, tehát ugye nem szívta be magába kaszni teljes mértékben a napsütés 100%-át, úgyhogy e tekintetben azért akkor is meg lehetett dolgokat oldani, amikor nem volt légkondi, de hát azért függönyök nélkül, meg ilyenek nélkül ezt nehéz megcsinálni, és hát kellemetlen is volt a vasúti utazás abban az időben, amikor már a függönyök eltűnedeztek, de ez a fényvédős, kicsit sötétített üvegek meg még nem voltak, bár én akkor se szeretek mondjuk egy korszerű vonaton a napos oldalra ülni nyáron, ha fényvédős az üveg, mert ott is leég az ember, meg ilyesmi, tehát de anélkül meg még rosszabb volt, amikor a sima üveg volt és sütött rá a nap a vonatra, hát az egy örökké valóság volt. És hát ez csak egy példa volt, hogy BZ-n is lehetett légkondi nélkül normálisan temperálni. Én is egyébként itthon úgy temperálok, ugye nincs légkondi, hogy nyitva van most az ablak, mert reggel veszem fel a videót, és reggel még elviselhető kint a hőmérséklet, és így átszellőztetem a lakást, és amikor jön a meleg, akkor becsukok mindent, és besötétítek. Na de, térjünk át a lehúzható ablakos vonatokra. Az én emlékeim a valamelyik régi fülkés kocsiban, és akkor ez nem is a lehúzható ablakkal kezdem, bár imádtam kilógni a lehúzható ablakban gyerekként természetesen, szerintem ezzel nem vagyok egyedül, írjátok meg, hogy egyedül vagyok-e ezzel a gondolatommal. Szóval az első élményem
Pécsen túl Baranya megyébe utaztunk, ott laktak nagyon kedves rokonaim, akik most már nagyon messze egy másik kontinensen élnek, de ez még a 80-as évek elején volt, amikor én még kisrikári voltam, ilyen kicsi, nem, na, szóval olyan kicsi, és, és utaztunk a rokonokhoz, gondolom várjatok, nem a Mecsek Express-szel, mert az este ment, hanem a Baranya Express-szel szerintem. Az ment reggel ugye Pécs felé, legalábbis régen úgy volt, később Baranya Zselic Express, mert lett neki kaposvári része is, hát nincs itt egy zsebkendő, mert izzad a pofám még ebben a reggeli kevésbé hőséges történetben is. Szóval a Baranya Expresszel mentünk, és ezek a régi fülkés kocsik voltak, én nagyon élveztem, ez a zöld műbőrülés, és ugye kis asztal, én ültem természetesen az ablakhoz szembe a menetiránnyal, és az ablaknál, azon a kis asztalkán volt egy ilyen kar, és azt hiszem a gőzfűtéshez tartozott. Akkor se, fővonalakon már akkor sem volt gőzfűtés, ugye villanymozdony húzta a pécsi vonatot, gondolom jellemzően Szili vagy esetleg Gigant. Nem emlékszem a mozdonyra, de ugye azok a régi kocsik azok még gőzfűtésre is alkalmasak voltak, és ugye minden fülkében volt egy ilyen szabályozó kar, és az ott volt az asztalon, és akkor Rikári így vezette, amikor gyorsította a vonat, akkor előre toltam, amikor lassította a vonat, akkor húztam, hogy fékezek. Úgyhogy ilyen sztorik voltak, és hát természetesen nagyon sokat lógtam az ablakban. Ebből egyébként annak idején sokszor viták is voltak a vonaton, mert mindig beült egy húzatra érzékeny ember a szakaszba vagy a kupéba, aki felhúzatta az ablakot, és ha termes kocsi volt, akkor mindig az az ember ült leghátra, aki a legérzékenyebb a húzatra, és utána reklamált, hogy húzzuk fel az ablakot, mert ő nem bírja a húzatot, aztán 30 másik ember abban a szakaszban, meg folyt róla a víz, meg nem kapott levegőt, mert mondjuk a néni vagy bácsi hátul, de nem is feltétlenül idősek voltak ezek, nem bírta a húzatot. Egyébként megértem, aki nem bírja a húzatot, például anyukám se bírja, soha nem bírta, fiatal korában sem, de hát hogyha például mondjuk most már ugye nem nagyon van hagyományos vonat, vagy nagyon kevés van, de én annak idején mondtam anyukámnak, üljünk előre, és akkor nem jön, mert ugye hátra megy a húzat, és elől jobb volt ilyen tekintetben ülni. Aztán a lehúzható ablaknak egy nagy tanulsága, amikor nagyobb lettem, egyébként nagyon szerettem, amikor már kezdtem egy picit érteni a vasúthoz, mert gyerekvasutas voltam, és ugye hozzájutottam ilyen vasúti könyvekhez, meg utasítás, meg ezért nagyon szerettem az F1-es jelzési utasítást, mert azt ugye később úgy is hívtuk a vasutas tanfolyamon, hogy kifestőkönyv. Könnyebb is volt megtanulni, ugye teli volt ábrával, színes ábrákkal, mindenféle jelzőkről, jelzésekről, stb. Könnyebb is volt megtanulni, mert ugye vizualizálva volt, tehát ábrák voltak, le volt minden rajzolva, és színes volt, úgyhogy hát éppen nem nekünk kellett kiszínezni, de én a vasutas tanfolyamon annak idején kifestő könyvnek írtam. Na hát volt gyerekkoromban, már nagyfiú koromban volt ilyen kifestő könyvem, F1-es jelzési utasításom, és akkor az volt a hobbim, hogy nézegettem, hogy akkor most telizöld, most milyen jelzés van, most jönnek meneszteni, most hát ugye az ember így próbálta nézni, amit ott a kifestő könyvben elolvasott, hogy az hogy működik a gyakorlatban. Hát azért legtöbbször a fővonalakon a teli zölddel mentünk, és akkor nagyobb állomásokon, vagy ha esetleg kisebb állomáson félretettek, vagy egyvágányú pálya, ott voltak mindenféle egyéb jelzések, de az egy zöld és az egy sárga volt a leggyakoribb, ugye az egy zöld, az most nem fogom szabatosan elmondani, ugye azt jelenti, hogy el lehet haladni a jelzőnél a engedélyezett legnagyobb sebességgel, és hogy a következő jelzőn is ilyen jelzés lesz. Aztán hát persze volt, amikor egy sárga volt, amikor a következő jelző még mondjuk nem volt kezelve, vagy hát ha önműködő jelző, ugye a térközjelzőknél volt előttünk vonat a második térközben, és akkor
és akkor bizony besárgultak a jelzők, és hát persze sokszor láttam vöröset is. Na mindegy, nem is ez a lényeg. Az a lényeg, hogy kinlógtam az ablakba, néztem az állomásokat, a jelzőket, a tájat, mindent. És hát már olyan kamaszodtam, amikor szembesültem azzal a történettel, hogy bizony a vonatablakból kilógni, hát nem azt mondom, hogy baleset veszélyes, mert Magyarországon ugye a mai napig azért bizonyos mellékvonalakat leszámítva nagyon szépen tisztítják az űrszelvényt, és nincsenek belógó ágak, meg ilyenek. Az oszlopok, jelzők, azok szabvány szerint is, meg a szabályok szerint is megfelelő távolságra vannak telepítve, tehát arra hamar rájöttem, hogy ha kidugom a kezem, hogy na, elérem az oszlopot, hát nem fogom elérni természetesen, tehát ez ugye biztonságosra van tervezve. A vasút, nem lehet az űrszelvényben akármi, úgyhogy úgyhogy, úgyhogy úgyhogy nem törtem el a kezemet kiskoromban azzal, hogy kinyújtottam, meg kihajoltam a vonatból. Ez a veszély azért nem állt fent, még ott sem, ahol viszonylag közel voltak a jelzők kisvágánytengely távolságú állomásokon, még ott is volt akkor a hely, hogy egy karnyújtásnyi távolságon belül ne legyen semmi. Na most, igen ám, a veszélye, ami hát mondhatjuk veszélynek is, az akkor tudatosult bennem, amikor mentünk a vonattal, és én természetesen kim volt a fejem, élveztem a tájat, a, a, a menetszelet, a zakatolást, mindent, és egyszer csak érzem, hogy verőfényes napsütésben valami csöpög az arcomra. És hát mondom, nézem, hol vannak a felhők, nem esik az eső, és hát akkor tudatosult az emberben, hogy ugye ezeken a régi vonatokon, még némelyiken most is, például a BZ-n is, vagy vannak ezek a BHV, hagyományos BHV már nincs, de mondjuk a Posta BHV-n, ugye a piros csíkoson, vagy a hagyományos BHV különböző podgyászteres bicikliszállító, mozgássérült szállító, vagy éppen vezérlőkocsi változatain, ugye még mai napig lehet utazni, és hát ugye ezeken a vonatokon pottyantós WC volt, amit ugye nem a fabudira kell gondolni, meg nem arra, ami mondjuk a Romániában van, hogy csak egy luk van, és meg egy kapaszkodó, és akkor találjál bele, hanem bár mondjuk már a Romániában is talán a Malaxa vonaton, a Kismalaxán láttam ilyen budit. Az új vonatokon ott is már rendes angol WC van, de egyébként majd a vonat WC egy külön téma, abban most nem megyek bele, lehet, hogy még ebben a vlogban később. De hát pottyantós budi magyarul hiába angol WC, de nem egy tartályba, meg egy csatornába, meg egy lefolyóba megy az anyag, a trutyi, hanem bizony a sinek közé. Ugye mai napig vannak ilyen vonatok, és hát amikor gondoljatok bele, egy tömött balatoni vonaton azért elég sokan és gyakran használták a WC-t. Én meg egész úton kínlógtam a vonatablakban. Hát ezt el tudjátok képzelni, hogy egy vonatozás után milyen WC szaga volt az embernek, mert bizony ami oda lement a bagikövekre, azt a nagy sebességnél szépen szétporlasztotta a menetszél, és az ment mindenhova. Természetesen az ablakon kinézegető emberek arcába is. Úgyhogy onnantól kezdve már kicsit szolidabban nézelődtem ki az ablakon, csak akkor, amikor valamit tényleg nagyon meg akartam nézni, és ahhoz ki kellett hajolni, és hát aztán az ember rá is szokik arra, hogy utazás után egy komoly tisztálkodás történjen. Úgyhogy tekintetben ez veszélyes, kihajolni veszélyes, hát nem azért meg kiesel, meg mit tudom én, persze ki is lehet esni, hogyha valaki annyira kihajol, de hát azért veszélyes, mert fertőzés veszélyes, tehát gyakorlatilag leszarják a pofámat, mert akár még a szilárd halmazállapotú dolog is le tud pottyanni azon a lyukon, és
és ki tudja, hogy milyen légáramlatok hova viszik a darabkákat. Hát olyat szerencsére nem tapasztaltam, hogy így a pofámba jött a kaki, de az a finom permet az azért előfordult. És hát, hogy az most pisi volt, vagy kézmosóvíz, vagy akármi, azt sohasem fogjuk megtudni. Úgyhogy ez egy nagyon nagy ellenérv a kihajolós vonatok ellen. Egyébként nagyon sokat bandáztunk a vasúton, az állomásokon annak idején, és hát ugye érdekelt minket a vasút, és mentünk vasútmodellező szakkörre, de a vasútmodellező szakkörön mindig az volt, hogy hát ugye nagyon nem lehetett játszani a terepasztalokkal, meg úgy nagyon nem voltunk foglalkoztatva. Jó volt, meg eldumáltunk, meg el voltunk, de minket jobban érdekelt az, hogy na mi van mondjuk a nyugatiban, és bizony kilógtunk a pályaudvarokra vasútmodell szakkör helyett, vagy előbb leléptünk a szakkörről, vagy ilyenek, és bizony mentünk, ott toltuk egymást a kofferkulin, meg mindenfélét, volt ez a koffertologató régen, tudjátok, nem tudom ki emlékszik rá, írjátok meg, hogy emlékeztek-e rá, és hogy használtátok-e. Én arra nem emlékszem, hogy rendeltetésszerűen használtam volna, tehát hogy ráteszem a csomagot és kitolom a vonathoz, de nem rendeltetésszerűen, tehát hogy tologattuk egymást a peronon, ott száguldoztunk, meg majdnem leborítottuk egymást, azért olyan nem volt, hogy fölborultunk, de olyan előfordult. Na és hát ott aztán össze is haverkodtunk vasutasokkal, volt, aki elvitt minket mozdonyozni, meg ilyenek, és akkor egy ilyen mozdonyozós nap után, akkor már anyukám elengedett, mert az már egy egész napos forda volt, egy ilyen mozdonyó, és akkor már meg kellett mondani, hogy hova megyünk, amikor szombaton délután kezdődött a modellező szakkör, de mi már reggel elindultunk, és meg kellett mondani, hogy hova megyünk, hát némi vita után anyu elengedett, és elmeséltük, hogy kivel megyünk, meg tehát hogy azért az így ő is biztonságosnak érezte, hogy már nem egy vadidegennel, meg hát már nagyfiúk voltunk egyébként, tehát kamaszodtunk, úgyhogy elengedett anyu, és bizony egy ilyen egész napos vonatos, azt hiszem mozdonnyal mentünk oda, vezérlőkocsival vissza, és egy ilyen egész napos vonatozás után bizony azzal fogadott anya, hogy oké, jó, szép ez a de azt mondja, tiszta WC szagod van. És hát ilyen volt a vonatozás a régi vonatokon. Nem véletlenül hívják a hagyományos BHV kocsikat húgyos BHV-nak, mert hogyha túl sokat töltöttél a vonaton, a szerelvényen, akkor bizony az átható szag, azt átvette az ember ruhája, haja, teste, úgyhogy e tekintetben azért nem volt egy olyan nagyon kulturált és nagyon hogy mondjam, elit dolog vonatozni abban az időben, és ugye ha az első osztályra ültél be, hát mi akkoriban nem, de ha az első osztályra ültél be, ott is ugyanúgy a lehúzható ablakos vonatok voltak, és oda is ugyanúgy becsapott a húgyszag, úgyhogy annak idején, hát nem tudom, szerintem nem volt higiénikus a vonatozás. Én ennek ellenére szerettem, de hát azt hamar megtanultam, meg anyukám megtanított rá, hogy akkor az ilyen utazások után a tisztálkodásra különös hangsúlyt fektessünk, és egyébként az mai napig is így van, főleg volt a Covid időszak, meg leköhögik egymást az emberek azóta is, ezt megfigyeltem a vonaton, meg ki tudja, hogy mibe ülünk bele, ilyen tömegközlekedéses utazás után mindig ruhát cserélek, és legtöbbször nagyobb utazás után, hát mondjuk mit tudom én, elmegyek a munkahelyre meg vissza, azután nem mindig, de mondjuk, de azután is ugye az ember azért gondot fordít a tisztálkodásra, de mondjuk mit tudom én, elmentem a boltba, mondjuk oda meg nem megyek BKV-val, vagy BKK-val,
de elugrottam valahova, ugye az embernek még mondjuk ilyen időben, ha csak a konyháig megyek ki, akkor is le kell utána zuhanyozni, de mondjuk ugye nem mindig kéne rögtön a fürdőszobába szaladgálni egy pár megállós mondjuk villamosozás után, de hát a Covid időszakban azért megtanultam, hogy tömegközlekedés után ruhacsere, és főleg ha leültem, már pedig én kényelmes vagyok, és tisztálkodás. Na, hát ez a régi vonatról. Egyébként mindig kínlógtam a vonatablakban, és hazafelé a Balatonról, a Nagy Téténybe, Szaros Téténybe, a későbbi szolgálati helyemen mindig megállt a vonat a bejárati jelzőnél, mert egy olyan vonattal jártunk haza, ami egy gyors vonat volt, de annak pont vonatkeresztje volt, ugye az érdalsói, a nagytétényi vonal az egyvágányú volt annak idején, és nagytétényben vonatkereszt volt, és mindig úgy történt a dolog, hogy a személyvonat, ami általában később érkezett, mint mi, hát kivéve ha késtünk, az annak kellett ugye először bejárni, ugye Keskenyperonos kisállomás, ugye a bejáratták a szemét, és mögötte tudott áthaladni a gyorsvonat. Ezt mi is így csináltuk annak idején, amikor én ott dolgoztam, hiszen akkor is még ez a régi dolog volt, csak hát akkor úgy volt megcsinálva már az én időmben a menetrend, hogy egyrészt a személy érjen oda előbb, és akkor mögötte haladt a gyorsvonat, és nem nagyon kellett a gyorsnak megállni a jelzőnél, de hát ha esetleg késett pár percet a személy, akkor előfordult, és nem volt érdemes bejáratni a gyorsot, mert akkor meg a személy állt meg a jelzőnél, tehát akkor két, és az állomáson meg így is úgy is meg kellett volna állítani a gyorsot, mert szembe meg ott volt a személyvonat, tehát így volt praktikusabb. Amíg lefölszálltak az utasok, addig áthaladt a gyors, és utána az ember húzott egy kijáratot a személynek, és akkor el lehetett engedni. Na, gyerekkoromban is így volt ez, elég sokat áldogáltunk a nagytétényi bejárati jelzőnél, gondolom, nem emlékszem, B jelű bejárati jelző lehetett, ugye, hát a kezdőpont felől volt az A, végpont felől a B, több bejárati jelző meg nem volt, mert ugye egy sima középállomás. Na mindegy, és hát ugye ott volt a hízlalda, a nagytétényi sertés hízlalda, és bizony ott olyan szagok jöttek be, hogy akkor már mindenki csapkodta föl az ablakot, de akkor már késő volt, úgyhogy utána rájöttek az emberek, hogy most már húzzuk le mégis az ablakot, hogy most már menjen ki ez a szag, amikor onnan tovább haladtunk. Úgyhogy ilyen érdekes, nem túl kellemes élmények is vannak a lehúzható ablakos vonatoknál. Hát én annak ellenére mondom, hát illetve addig, amíg ezzel nem szembesültem, nagyon szerettem kint lógni az ablakban. Ugye kis sebességnél, kisvasútnál ez a mai napig megteszi az ember, főleg az, mondjuk legutóbb, amikor Máramarosban, Vison kisvasutaztunk, ott nincs is WC a vonaton, tehát ott ugye az állomásokon lehetett elmenni, dolgokat intézni, na ott nyugodt lélekkel hajoltam ki az ablakon már annyira, hogy azért ott viszont a gajak, ágak azok közel tudtak lenni, de nem vészesen, úgyhogy ott e tekintetben az ember nyugodt lélekkel hajol ki. Hát a kihajolós lehúzható ablakos vonatról ez a véleményem. Az új vonatokról, a légkondis vonatokról pedig hát ugye az a legnagyobb probléma, hogy ezeknél a légkondis vonatoknál nem lehet kinyitni az ablakot. És ez nem is gond, amíg működik normálisan a légkondi, mert rosszat is tesz a berendezésnek, meg hát mindennek, hogyha lehúzkodják az ablakot, miközben megy a légkondi. Néha szoktam ilyet látni buszon, villamoson, hogy melegük van, mert nem fogják föl, hogy mit tudom én, amikor kint 38 fok van, és nem tudja mondjuk a kombinót áthűteni a légkondi teljes mértékben, hiszen minden megállóban kinyílik az ajtó, beömlenek az utasok és vele a meleg levegő, hát nyilván azt nem tudja 20 meg 22 fokra lehűteni
a 38 fokos időben a kombinónak a klímája, de hát, és akkor kinyitogatják az ablakot, de akkor még több meleg jön be, és még úgy nem bír hűteni a légkondi, tehát hogy ezt azért a járművezetők szoktak rá figyelni, de hát egy kombinónál nehéz, mert hát ott azért ez egy hosszú szerelvény. A busznál azért, ha más nem a végállomáson, a járművezetők ilyenkor beszokták csukogatni az ablakokat. Legalábbis a többségük. Úgyhogy ez a része, ez ugye nyilván utazási kultúra, aztán van az a része, amikor elromlik ez a berendezés, és hát ugye ezt nagyon gyakran tapasztaljuk, akár a magyar államvasutak szolgál, a magyar MÁV Start, bocsánat, szolgáltatásaiban is. Ugye nyilván sok mindenem múlik, karbantartáson, egyebeken, eszközigényen, alkatrészigényen, meg a légkondi pucolásán. Állítólag nem minden telephelyen jeleskednek ebben a tevékenységben. Én ezt nem tudom, én ezt csak hallomásból hallottam, de nem akarok ilyeneket állítani. Azt viszont tudom állítani, hogy azt nyilván én is tapasztaltam, meg sokan, hogy azért előfordul, hogy elromlik az a légkondi, és akkor ilyenkor nagyon kellemetlen tud lenni, hogy az ember tényleg nem kap levegőt, és tényleg fölforrósodik a kaszni, a jármű. Még ha fényvédős is az üveg, a modernebb járműveken, illetve a fővizsgán átesett kocsikon, amikor a fővizsgánál erre figyeltek ugye az utóbbi években, még akkor is, és hát nem tud átszellőzni, mert honnan, és az nagyon kellemetlen tud lenni, és erre egyébként egy dolgot tudok felhozni példának, hogy ugye a repülőn is mesterséges szellőztetés van, hiszen a repülőnek nem lehet lehúzni az ablakát, és érdekes, hogy sose romlik el, tehát nem hallottunk olyan balesetekről, illetve ha ti hallottatok, akkor írjátok meg, hogy megfulladtak az utasok, mert elromlott a levegő ellátó berendezés a repülőgépen, tehát ugye egy komoly karbantartás mellett, tehát nyilván van a karbantartásnak az a szintje, ami mellett ez nem fordulhatna elő, csak hát ugye a nagy eszközpark és a nagy kihasználtság, ugye pörögnek a szerelvények, sok menetet teljesítenek, nem is biztos, hogy olyan jól finanszírozott ugye ez az egész rendszer, alkatrész, ez az amaz, létszámhiány, stb. Tehát ugye elmaradozhatnak bizonyos javítások, meg bizonyos karbantartási műveletek, tehát nincs meg az a technológiai fegyelem, meg az a követelmény a vasútnál, hogy igenis a szellőztető berendezés az minden járművön, amin van, az megfelelően működjön, és akkor ezzel, hogy mindemellett nem lehúzható az ablak, vagy nem nyitható az ablak, vagy csak néhány ablak nyitható, ezzel ugye kellemetlen helyzetbe tudják hozni az utasokat, és hát velük egyet természetesen a vonatszemélyzetet, mert ugye ilyenkor mindenki a kalauzt keresi, meg őt szidja, meg de hát nem a kalauz tehet róla, hogy elromlik az apparát, a Anlage, Klima Anlage, úgyhogy ilyen kellemetlen dolgok tudnak történni. E tekintetben nem szeretem a klímás kocsikat, de amikor jól működnek, akkor azért mostanában elég gyakran jól esik nekem. Régen a nemzetközi vonatok voltak csak klímásak, mint a 90-es években, ugye az új szerelvények, és azt vettem észre, hogy akkoriban nagyon túlhűtöttek a klímák, nem is nagyon lehetett, vagy csak mérsékelten lehetett szabályozni, és például anyukám nagyon nem is szerette a modern vonatokat emiatt, mert ő fázott rajtuk, meg ugye fújta ki ott a levegőt. Ma már én azt tapasztalom, hogy azért ezek a Intercity-ken, meg a nemzetköziken is általában jobban be vannak ezek a készülékek állítva, gondolom a technika is fejlődött azóta. Azt hiszem a fülkésen talán van kapcsoló is, ami szabályozható, úgyhogy úgy már teljesen más. Hát szerintem a függöny nagyon hiányzik a vonatokból, már a többségben ugye nincs. De hát azt is megértem, hogy az egyszerű
hétköznapi vonatokon nincs, mert ugye gyakori így is a rongálás, tehát hogy olyan mm, dolgokat nem szerelnek fel a vonatra, amit könnyű megrongálni, de hát én jobban örülnék, ha lenne függöny a vonatokon, de hát ez az én magánvéleményem, és igen, vagy az erősebb karbantartási technológiának, vagy a lehúzható ablaknak is jobban örülnék erre az esetre, amikor ugye esetleg a klímaberendezés elromlik, bár az utóbbi időben nekem nem voltak negatív tapasztalataim, de azért előfordult. Meg sokat hall is az ember. Persze ilyenkor, amikor ilyen 40 fokos időben elromlik egy klíma a vonaton, az abból országos hír lesz, úgyhogy sokszor, és akkor felkapja a online sajtó, meg mindenféle sajtó, de hát ilyen megesik, és nem csak Magyarországon, de Nyugat-Európában is hallunk olyat, hogy rosszul lettek a vonaton az emberek, meg ilyenek, hát mondjuk, mit tudom én, tőlünk is hallottunk olyat, hogy kitörték az emberek már a vonatablakot, mert valami állt a vonat valahol, és nem is engedték le az embereket leszállni, és inkább kitörték a vonatablakot, hogy kapjanak levegőt. Emlékszem, még rendőrségi ügy is volt belőle. Ez itt volt azt hiszem Budapesten. Úgyhogy pár évvel ezelőtt. Úgyhogy Úgyhogy régi vonat kontra új vonat, írjátok meg ti is erről a véleményeteket. Hát ez egy nagyon árnyal dolog. Én azt mondom, hogy élmény szempontjából igen, a lehúzható ablak, meg ez az jobb, de mondjuk ma már azért a vonatok többsége legalábbis fővonalon nagy sebességgel közlekedik, és már nem azt mondom, hogy emelt sebesség a magas sebesség, de már egy 100-120 km/h-nál kellemetlen kihajolni, tehát nagyon erős a menetszél, húzatot kap az ember feje, úgyhogy az az élmény nincs meg. Hát ilyen kis mellékvonali vicinális döcögésen ott meg lenne, de hát ott meg legtöbbször motorvonat közlekedik, ami alapból a régi BZ sem lehúzható ablakos. Ha mondjuk a mellékkocsinak a hátsó peronján ott van egy lehúzható ablak, annak én szerettem is oda kiülni, de hát ott általában arra sokan pályáznak, tehát hogyha sokan vannak a vonaton, akkor nem mindig kap az ember olyan helyen helyet. Úgyhogy lehúzható ablak, klímaberendezés, új vonat, régi vonat. A A-ból B-be utazás szempontjából én jobban szeretem a kényelmes, korszerű, modern és tiszta vonatokat, és most már egyre jobban a hobbi utazásaimon is jobban preferálom ezeket. Ellenben amikor az utazás kedvéért utazok, tehát tényleg, hogy valamilyen vonalat végig utazzak, akkor tényleg, vagy kisvasutazok, vagy ezért, akkor jól esik egy kicsit az ablakban lógni és nézni a tájat. Amikor csak megyek nyaralni, és mondjuk fölülök akár melyik Intercity-re, akkor a legjobb, hogyha ha van pénzem első osztályra jegyet venni, és kényelmes, nagy lábterű ülésen ülök, és üvegen keresztül is tudom a tájat nézni általában. Na hát írjátok meg, hogy nektek melyik a kedvenc vonatotok, és most ne a mozdonyokat írjátok, hanem a kocsikat, hogy milyen járműben szerettek legjobban utazni, hogy szoktatok-e vonatozni, hogy használjátok a napi ingázásra, munkába járásra, A-ból B-be, heti ingázásra, koleszba, munkába, ide-oda a vonatot, vagy inkább hobbiból szoktatok-e utazni, és írjátok meg a ti véleményeteket is, én kíváncsi vagyok rá, remélem, hogy felpörög a komment szekció. Ha pedig tetszett a videó, mert most már a végére érünk, ha pedig tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és támogassátok a Rikári csatornát, akár a Paypalon, akár szuperköszönet formájában, akár pedig úgy, hogy csatlakoztok csatornatagnak, és akkor előbb láthatjátok a videókat. Én nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Remélem, hogy érdekes volt és kalandokkal teli, izgalmas ez az utazás, ez a bakter vlog.
jövök máskor is baktervloggal, meg hát minden más videóval, úgyhogy tartsatok velem legközelebb is. Én Rikári voltam, ezúttal csak virtuálisan utazva innen Budapestről a szobából. Sziasztok! Tschüss!